A folyó víz szivárvány havasán, felnőtt rozmaring szál, nem szereti helyét, el akar hervadni. Ki kell onnan venni, és új helybe kell tenni. Nagy szeretettel köszöntöm Önöket Államalapító Szent István ünnepén, itt a Találkozások házában. Az elmúlt percekben Arató Hajnát hallhatták, akinek megköszönjük ezt a nagyszerű produkciót, és engedjék meg, hogy külön köszöntsem a mai kiállítást megnyitónkon dr. Hosszú József járási hivatalvezető urat és dr. Fülperik polgármester urat. Örülünk, hogy megtisztelték rendezni minket. Egy olyan kiállítás megnyitóra jöttek ma, amelyen azt gondolom, hogy mindenképpen plusz értéket képvisel, hiszen erősen helyi kötődése van ennek az alkalomnak. Az egyik kiállító ugyanis tiszavasvári szülötte, Nagy Istvánról van szó, és alkotótársa pedig Lőcsei Barbara, bemutatom őket, és örülök, hogy a Találkozások házát választották kiállítás helyszínül. A Találkozások háza mindig is kötelességének tartotta azt, hogy a helyi fiatalokat megpróbálják bemutatni, felkarolni, lehetőséget adni nekik arra, hogy megmutassák azt, amit eddig elértek. Ők most fognak itt debütálni, ez az első közös kiállításuk, és hát nagy izgalommal várták. Azt pedig, hogy milyen az ő előéletük, ha lehet azt mondani, művészi előéletük, azt nem más, mint Nagy Lakatos Éva fogja elmondani önöknek, aki én azt gondolom, hogy a legautentikusabban fog tudni beszélni arról, hogy a fiatalok eddig milyen utat jártak be, és önök milyen képeket, milyen alkotásokat, milyen stílusokat láthatnak itt a kiállítóteremben. Fölkérem Nagy Lakatos Évát, mutassa be a kiállítókat. Kedves vendégeink! Nagy szeretettel köszöntök mindenkit! Örülök, hogy elfogadták meghívásunkat a Földön járva, égben nézve című kiállításra, ahol Lőcsei Barbara és Nagy István a Magyar Képzőművészeti Egyetem festőművész szakos hallgatóinak alkotásait tekinthetik meg. Szemtanúi lehetünk azoknak az első lépéseknek, amelyeket művészi pályaútjaikon megtesznek. Hogyan is kezdődik egy útralépés? Egyszerűen úgy, hogy kinyitom a kaput, az otthonom kapuját, és elém tárul a nagyvilág. Legyen ez a megnyitó, mint egy kapunyitás a két fiatal életében. De ahol kapu van, ott kerítés is, korlátok, amik fölött de jó lesne néha szabadon szárnyalni. A művészek alkotás közben érezhetik talán ezt. István és Barbara a festményeik által megosztják velünk azokat a tapasztalatokat, érzéseket,
amelyeket akár szó szerint, akár szimbolikusan véve az út elején megéltek. Részesei lehetünk egy felemelő érzésnek. Ahogyan az emberi létben összefonódik a test és a lélek, az értelem és az érzelem, úgy tartozik egybe az István munkáit tükrözte szinte kézzel fogható valóságpillanat mindegyike a Barbara képeiről áradó álomszerű villanásokkal. A kiállítás anyagának koncepciója a mindennapok apró mozzanatait észrevenni, néha fanyar humorral precízen megörökíteni, kivetíteni azokat az álmokat, vágyakat, amelyek a távoli jövőbe messze tájakra röpítenek. Mint a legtöbb ifjú ember, ők is keresik annak a módját, hogyan tudnának saját útjaikon szárnyalni, miközben gyökereikkel az otthonukhoz, ehhez a vidékhez kötődnek. Születésünktől fogva vágyunk a tapasztalás, a tudás örömére. Gyermekeinket sok-sok szépre, jóra neveljük. Egyet viszont nem szabad elfelejtenünk, hogy a múltat és a jövőt taníthatjuk, de a jelent a gyermekeinktől tanuljuk. Hiszem, hogy Lőcsei Barbara és Nagy István munkái ma sok emberben megerősítenek néhány csodálatos képességet, mert megtanítanak bennünket a szürkét ezerféle színárnyalatban látni, a hétköznapit ünnepnaposnak érezni, a megérinthetetlent kézzel megfogni, az apróságokat sorsdöntőnek értékelni, a felfoghatatlannak tűnőt megérteni, és a képtelennek vélt álmokat valóra váltani. Bízom benne, hogy a jelenlévő kedves vendégek a kiállítás megtekintése után a két festőművész jelölt szüleivel és családtagjaival együtt azt kívánják majd, hogy bárcsak nagyon sokáig és nagyon sokan gyönyörködhetnének ezeknek a kezeknek az alkotásaiban. Ezeknek a kezeknek, amelyek különleges képessége abból adódik, hogy tiszta ész és tiszta szív vezérli őket. Ezennel a Földön járva, égben nézve című kiállítást megnyitom. Kérem, tekintsék meg a festményeket! Engedjék meg, hogy valamennyi nevében megköszönjem a két fiatalnak, hogy elhozták munkáikat, és kívánom, hogy még hozzanak sok ilyen kiállítást ide a találkozásokának kiállító termébe. Mindannyiunk örömére. Köszönöm szépen. És gratulálok.
Hölgyeim és uraim, tisztelt tiszavasváriak! Tiszavasvári város önkormányzata nevében augusztus 20-án, Szent István királyunk ünnepének napján, a Keresztény Magyar Államalapítás és a Magyar Állam fennállásának emléknapján köszöntöm mindannyiukat. Köszöntöm dr. Hosszú József urat, a járási hivatal vezetőjét. Dr. Fülöp Erik polgármester urat, Siposi Bolya alpolgármester asszony, Bundáné Baricsi Ildikó jegyzőasszony, a képviselőtestület tagjait és az intézmények vezetőit. Augusztus 20-a egyszeres, mint a magyar állam, a törvény és a jog ünnepe. Azért az állami, amely a magyar nemzetet és minden polgárát hivatott volt szolgálni az elmúlt ezer esztendő alatt. Tisztelt közönség! Az elmúlt percekben a Városi Fúvószenekart hallották, utolsó műsorszámként Hankó Lászlónak, a város zenei atyának Előre című indulója hangzott el. Most énekeljük el közösen a himnuszt Arany Imre vezényletével a Városi Fúvószenekar kíséretében.
új kenyér ideje ma eljön. Nevet a nap, nincs az égen felhő. Haja roppan, foszlós bélű fajta, piros, fehér, zöld szalag van rajta. Megszentelten fekszik az asztalon, ami múltunk, s jövőnk benne vagyon. Fáradtságunk, eső, s a nap heve, ebből van az életünk kenyere. Az ég, a föld, s az ember dolgozik, a nap, a szél esőket hordozik. Isten s ember ím egymásra talál, s kenyeret ad a végtelen határ. Ha kérdenéd, hogy ez milyen világ, egy áldott föld, mit Kárpátol elát. A nagy király teremté államunk, egy ország él azóta általunk. Ó, Szent István, tiéd a nyári nap, királyságod örök az ég alatt. Magyarország állama oly szilárd, egy ezer évet kősziklaként kiállt. Az új kenyér, új élet záloga, nem örli meg az idő vasfoga. Augusztus 20, magyarok ünnepe, velünk az Úr, s az ősök szelleme. Tisztelt közönség, Szuhanics Albert, Szent István ünnepe című versét Polosonyovszki Marianna előadásában hallották. Tisztelt ünneplő közönség, az új kenyér átadása következik. Tisztelettel felkérem polgármester urat, fáradjon a színpadra, vegye át az új kenyeret, majd ossza meg velünk ünnepi gondolatait. Csak arra teremtett, hogy keresse a bölcsességet, hanem arra is, hogy felszántsa a földet, várja az esőt, elvesse a búzát, learassa a termést, megőrülje a magokat és megsüsse a kenyeret. Polgármester úr, a tisztavasvári sütőüzem kömencéjében sült kenyeret átadom önnek, remélve, hogy az idei kenyerből is jut minden család asztalára. Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves vendégeink, nagy szeretettel és nagy tisztelettel köszöntöm Önöket Tiszavasvári Város önkormányzata nevében, államalapításunk évfordulója alkalmából rendezett városi ünnepségünkön. Nekünk magyaroknak az augusztus 20-a talán a legszentebb és a legtisztább ünnepünk. A vérzivataros időszakokkal tarkított ezer éves múltunk során szinte mindegyik állami, vagy nemzeti ünnepünkhöz társul sajnos valamilyen sorstragédia. Levert forradalmak, eltiport szabadságharcok, vesztes háborúk szenvedéseiről emlékezünk meg. Azonban augusztus 20-a kivételt képez történelmi megemlékezéseink közül, hiszen ilyenkor nem a nemzeti gyász, hanem a felhőtlen öröm és a büszkeség járja át szívünket. Büszkék vagyunk ezer éves államunkra, keresztény értékeinkre, hálával és odaadással emlékezünk első nagy királyunkra, Szent Istvánra. Az elmúlt évtizedek során forrott össze állapalapításunk ünnepe az új kenyér ünnepével is. Az egyházi méltóságok által megszentelt új kenyér jelképezi fáradtságos áldozatvállalásainknak a jutalmát, és egyben megerősít mindannyiunkat, hogy bátran, reményekkel telve tekintsünk a jövő felé, hiszen csak kemény és kitartó munkával érhetjük el céljainkat. Szent István legendája szerint II. Szilveszter pápa Meskó lengyel fejedelemnek készített koronát, azonban egy éjjel álmot látott, melyben megjelent előtte egy angyal, és elmondta, hogy hamarosan egy új keresztény ország fog születni, melyet egy erős király fog sikerre vezetni.
A jövendőlés beteljesedett, és 1014 éve második Szilveszter pápa a keresztény Magyarország első királyává koronázta Szent Istvánt. Megállapíthatjuk, hogy a magunk mögött hagyott évezred során gyorsan változtak a nagypolitikai körülmények. Új országok jöttek létre és szűntek meg, egész nemzetek tűntek el a népek olvasztó tengelyében. Feltehetjük a kérdést, hogy mit is jelent ma magyarnak lenni, hiszen csak egy picike pont vagyunk a világtérképen. Mégis büszkén kiálthatjuk világgá, hogy meg annyi megpróbáltatás és szenvedést átélve, de egy ezred éve itt élünk Európa szívében. Örömmel harsoghatjuk, hogy Szent István egy erős magyar nemzet alapköveit rakta le, és egy büszke országot hagyott mindnyájunkra. Tisztelt ünneplő közönség! Nem csak Szent István életének és alkotásának, hanem még halálának is üzenete van számunkra. A király halála után majdnem 40 évig zavaros, belháborús kor köszöntött az országra, és amikor László király uralkodása alatt végre ismét rend és nyugalom lett, az emberek ráébredtek arra, hogy mit is köszönhetnek István királynak. Azt, hogy jövőjüket, biztonságukat, boldogulásukat csak is az ő művére alapozhatják. A magyar nép azt akarta, hogy István a lehető legmagasabb tisztességre jutva kilépjen az időből, és szentként maradhasson meg népe emlékezetében. István királyunk uralkodására tetteire különösen időszerű emlékezni ma. A globalizáció miatt ránk szabaduló fogyasztói értékrend, a pénz egyeduralma közömbössé teszi az embereket egymás iránt, és a mai rohanó világban csak ritkán vesszük észre a bennünk és embertársainkban rejlő jót. Mégis emlékeznünk kell arra, hogy őseink milyen csodálatos, önfeláldozó tetteket hajtottak végre, nemzetünkért, értünk, és még a legnehezebb időkben is megállták a helyüket. Egy neves valláskutató írta egyszer, adj hitet az embernek és kifordítja a sarkából a világot, mert nem lesz lehetetlen. És milyen igaz megállapítás ez? A nehéz időszakokban hinnünk kell és bíznunk abban, hogy valóban a jó úton járunk. Kedves tiszavasváriak! Őszintén hiszem, hogy a jó úton járunk, és mindannyian büszkék lehetünk hazánkra, és kis közösségünkre, Tiszavasvárira. Nem csak saját városunk épüléséért és felvirágoztatásáért dolgozunk, hanem felelősséggel viseljük a járásban betöltött központi szerepünket is. Közel 14 ezer lakosunkkal ugyan maroknyi kis közösséget alkotunk, mégis tudom, hogy megálltuk, és megálljuk a helyünket a nagyvilágban. A legnehezebb időszakokon vagyunk túl, mégis úgy érzem, sikerrel vettük az előttünk álló akadályokat. Leküzdöttük a város gazdasági nehézségeit, egy csodálatos gyöngyszemet varázsoltunk a városi strandfürdőből, a járműszerelvénygyártó ZRT Tiszavasváriba településével munkahelyeket és megélhetést biztosítottunk sok-sok fiatalnak, és bizonyára már önök is értesültek arról, hogy a városrehabilitációs pályázatunkon 450 millió forint támogatást nyertünk, melyből megújulhat a városközpontunk. Ezek mind-mind olyan sikerek, melyet csak közösen, együttes erővel érhettünk el. Ünnepi gondolataim zárásaként pedig szeretném megköszönni önöknek azt a sok-sok biztatást és támogatást, melyet az elmúlt 4 évben kaptam. Tudom, hogy enélkül nem lett volna erőnk megvalósítani céljainkat és elérni ezeket a szép sikereket. Még egyszer nagyon köszönöm önöknek. Végezetül pedig az est hátra levő részében jó szórakozást és kellemes kikapcsolódást kívánok önöknek. Köszönöm a megtisztelő figyelmüket. Köszönöm polgármester úr szavait, hölgyeim és uraim, kitüntetések átadása következik, melynek átadására felkérem polgármester urat. Tiszavasvári város önkormányzata, képviselőtestülete a 34/2010-es számú rendeletében foglalt hatáskörében eljárva kiváló sporttevékenységért kitüntető díjat és oklevelet adományoz Kis Krisztián részére, aki a helyi kézilabda csapat meghatározó tagja. A junior csapattal elért első helyezése az NB2-es gólkirályi és a HZ gólkirályi címe kiváló munkásságának eredményeként tanúsítja tehetségét, a kézilabdához való hozzáállását, szeretetét. Kérem, fáradjon fel a színpadra!
Szavasvári Város Önkormányzata Képviselőtestülete a 34/2010 számú rendeletében foglalt hatáskörében eljárva Tiszavasvári Városért kitüntető díjat és oklevelet adományoz Gál Antal Lászlóné részére, aki a Tiszavasvári Közétkeztetési Kft. Ügyvezetőjeként lelkiismeretesen, nagy szakmai hozzáértéssel szervezi és bonyolítja az étkeztetési, tábor és piacüzemeltetési feladatokat. Magas színvonalon ellátott sokoldalú feladatvállalása, elismerése és tiszteletet érdemel. Kérem Gál Antal Lászlónét váradjon fel a színpadra. Elismerés tulajdonosainak gratulálok, munkájukhoz kívánok sok sikert. Kívánom mindannyiunknak, hogy lelkesítsen minket az elődök példája, kivált Szent Istvánné. E példa fényében lássuk meg a jót, jelenünkben ahhoz ragaszkodjunk, hogy azt követhessük. Polgármester úrnak köszönöm a segítséget. Tisztelt közönség, tisztelt vendégeink! Forradalom tört ki a komoly és könnyű zene szerelem házasságából. A klasszikus zene legszebb dallamai jutottak el azokhoz az emberekhez, akiket előttük senki nem tudott megszólítani komoly zenével. Két platina lemez, több mint 150 ezer eladott album, számtalan hazai, külföldi közönség és szakmai elismerés, sikerek. Titkuk nem csupán szépségükben rejlik. Diplomás hegedűművészekről van szó, akik több száz hazai koncert mellett a világ különféle pontjain is turnéztak. Németországban, Hollandiában, Mexikóban, Olaszországban, Szingapurban, az Egyesült Arab Emirátusokban. Exkluzív rendezvények fellépői is voltak több alkalommal. A teljesség igénye nélkül a genfi autókiállításon, Brahjani Forma 1-es versenyen és nagy örömmel játszottak az ENSZ katonáknak Cipruson. Most itt köszönhetjük Tiszavasváriban a Találkozások háza színpadán a hegedű hercegnőket, a Princesz együttest.